Szevasztok! Ahogy ígértem, jövök a bejáratással. Most már a második tanknál tartok. Hát ilyen 15-20 centis, 10-15-20 centis akácot meg gyertyánt vágok vele. Eddig elégedett vagyok vele. Hangolni még nem hangoltam rajta. Azt megnéztem, hogy 12.100-12.200 körül forog üresen magas járaton. Az alapjárata az 3000 fölött van, úgyhogy azon majd mindenképp hangolok. De amúgy ezzel a kis 1/4-es lánccal is szépen dolgozik, még kemény fába is. Úgyhogy egy pár vágást csinálok, aztán utána folytatom majd a bejáratást. Egyelőre itt tartunk. Katalizátor szerintem nincs benne, mert hangos, de szépen dolgozik. Úgyhogy ennyi. Jövök majd még vágásokkal. Szevasztok!